annyit szerettem volna még mondani ehhez a műhöz, égi gyerek. Emma. Na, szeskére, tanárát, mindenkit nagyon nagy szeretettel köszöntök. To peritíros progetetor tekniko de konto programa da sosto publica. Szóval az a kicsi kis műsor, amivel én készültem, az egy kis nosztalgia, az egy kis hiányérzet. Tudjuk, olyan világban élünk, ahol a szeretetet nem ismerik. A szeretet hiányzik a mindennapokból, pedig a szeretet a legfontosabb. Mi jut eszedbe, ha kimondom szeretet? Biztos vagyok benne, hogy ennek a szónak a megértésétől függ minden. Mert a szeretetről egyedül beszélni nem lehet. Mindenről lehet, de a szeretetről nem, mert a szeretet lényege az együtt. A veled, a velünk. Kell hozzá a másik. Kell lesz hozzá te. Szóval az a helyzet, hogy nagyon jó lenne, hogyha megint kicsit így össze tudnám fogni, ez persze nem rólunk van szó éppen kifejezetten az itteni görögökről, mert azt gondolom, hogy itt eléggé összetartunk, hanem a világban az irány, ami ahhoz vezet, hogy egyszerűen úgy éljünk le az életünket, hogy nem is találkozunk magunkkal, mert nincsenek kapcsolatok, nem tudjuk, hogy milyen úton járunk. Mindenki megmondja, hogy mit kell csinálnunk, merre kell menni, és nem a mi a fontos, hanem az én, és ez nagyon rossz irány. Na hát erről fog szólni ez a picike kis műsor, amit én most itt el szeretnék adni. Sokan vannak, akik egyedül vannak a világban. Akik egyedül vannak a világban, és nem csak karácsonykor, hanem az év minden napján. És nagyon jó lenne, hogyha segítenünk őket, hogyha szeretnénk őket, és hogyha benne lenne az agyunkban a gondolat, hogy valami sok ember. Do you hear?
Haramcsendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis halomban, karácsonykor, magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis halomban, a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kis falomban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lenn, a nagyisten szent kegyelme súgna szána. Az én kedves kis falomban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja. De jó volna ünnepelni odahaza, de jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen, fohászkodni, de jó volna megnyugodni, de jó volna mindent elfelejteni, de jó volna játszadozó gyermek lenni, igaz hittel, gyermek szívvel a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép reggel igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hadná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi, imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi reggel, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Oh, le szép imízum, like a happy man, Rosso, bai, che noia, che noia.
Köszönöm.